fénytani vizsgálatok. A fénynek a visszaverődését fogjuk ebben a kísérletben megvizsgálni. A mögöttem látható mágneses táblára felhelyezhető szögmérő segítségével, illetve egy tükörfelülettel ellátott egyenes lencsének a segítségével. Ahhoz, hogy a kísérletet igazán jól, igazán látványosan meg tudjuk mutatni, ehhez egy sötét szobába fogunk elmenni, és ott fogjuk a kísérletet elvégezni. Menjünk és végezzük el a kísérletet. Fizika 100-as kísérlet, a fényvisszaverődésnek a vizsgálata. Ugye az előbb az asztalnál már megbeszéltük, hogy egy olyan prizmát fogunk használni, aminek tükör van a felületén, illetve egy mágnes táblára feltehető szögmérőt, illetve itt van velünk újra a fénysugarunk, a lézer fényforrásunk. Az egy darab sugarat fogjuk most használni, és beállítjuk úgy, hogy a szögmérőnek a nulla pontján ugye vízszintesen helyezkedjen el. Ezt követően pedig felhelyezzük a tükrünket. Hogyha teljesen ugye a fénynek a beesési szöge teljesen derékszögben van, akkor a visszavert fénysugarat még egyelőre nem láthatjuk, hiszen a beérkező fénysugárral van egy síkban. Viszont kezdjük el elmozdítani ezt a tükörfelülettel lévő prizmánkat. Itt láthatjuk, hogy tulajdonképpen fényvisszaverődésről van szó. Most végezzünk el egy olyan kísérletet, amikor a fényforrást fogjuk mozgatni. Próbáljunk meg ide a szögmérő közepére, teljesen a közepére fókuszálni, és mozgassuk el fölfele a fényforrást annyira, hogy a fénynek a beesési szöge 10 fokos legyen. Nagyon szépen látszik, hogy a beesési szög ugye a 10 foknál érkezik a középpontba, 10 fokos a beesésnek a szöge, és nagyon jól látható, hogy a visszaverődésnek a szöge a másik 10 fokos tartományban látható. Tehát 10 fokos beesésnél a visszaverődés is ugye a 10 fokos szögnél történik. Ki lehet ezt próbálni a többinél is, tehát középpontba világítunk. 30 fokos beesésnél, a 30-asnál történik a visszaverődés, de egészen akár a 60-asat is kipróbálhatjuk. 60 fokos beesési szögnél ugye a visszaverődésnek a szöge 60 fokos. Ezt követően töltsük ki a munkafüzetnek a feladatait.